Hello. Választhat. Fogmosás vagy foghúzás, mondjad. Válaszol, fogmosás vagy foghúzás. De várjál, mutasd a fogkefét is az egyik keze, úgy. Na mondd még egyszer. Válaszolsz, fogmosás vagy foghúzás. Így van. Használjon rudomikát. Használjon rudomikát. Jól vagy, Gyuri. Akkor már csak azt kell mondanod még, most már fel is vettük, ez már jó meg volt, hogy Big Brother. Big Brother. Jó, még egyszer? Big Brother. És kinek szurkolsz? A Lajkának, vagy a Rokinak? A Rokinak. A Rokinak. Akkor mondjad, hogy hajrá, Roki. Hajrá, Roki. Jó van. Na jó van, Gyurikám. Na. Probléma megoldásában segít a Blendamet Complete